október 17-én, mint minden évben most is meghívást kaptam az Élj Tudatosan Életmód Expóra, ahova nagy örömmel megyek, mert mindig, minden évben szuper a szervezés, és rengetegen látogatnak el erre a nagyszerű kezdeményezésre. Miért fontos tudatosan élni, sportolni, mozogni? Azért, mert egyetlen egy kincsünk van, amire vigyáznunk kell, és ez az egészségünk, hiszen az update rendszerünknek is a mottója, az egészség nem minden, de nélküle minden semmi. Az ember, ha olyan helyzetbe kerül, ahonnan esetleg visszafordíthatatlanná válik az életmód betegségekből adódó probléma, akkor mindent megtenne, mindenét feláldozná, csak hogy még egyszer hazamehessen a szeretteihez, hogy a szeretteinket átölelhessük. Ezért nagyon fontos a prevenció, a megelőzés. Az, hogy eljuttassuk az embereknek a mozgás örömét, és azt a tudatos gondolkodást, ami alapfeltétele annak, hogy tudatosan és következetesen válasszuk meg, és állítsuk össze az étrendünket. Az Expón ott lesz a soproni update üzletünk is, és meg lehet kínálni a finomabbnál finomabb ételeinket, italainkat, és természetesen velem is lehet majd sportolni, mozogni, mindenkit várok nagyon-nagyon sok szeretettel.